Ha ezzel a fejjel a te helyedben lennék, én biztosan nem így edzeném a hasam. Végtelen ismétlések, fáj a derekad, de nem érdekel, mert a mozdulat amúgy ugyanaz. A végére pluszban leszakad a nyakad. Mindenhol érzed, csak a hasadban nem, vagy hogyha igen, azt meg azért, mert már ezret megcsináltál. És te azt hiszed, hogy ez az út a kocka hashoz. És amúgy igen, de nem. Őszintén, én a helyedben teljesen másképp csinálnám. Ha megnézed ezt a videót, éveket spórolsz magadnak, és biztosan dobsz majd egy üzenetet, hogy aha, most már ott érzem, ahol kell. Feküdj hanyat, húzd fel a térded a mellkasodhoz, karod legyen előre nyújtva. Billensd hátra a medencéd, és szorítsd le a derekad a talajra. Innen emeld fel a lapockád, feszítsd meg a törzsed, és tartsd meg ezt a pozíciót végig. Ez a gyakorlat kiválóan fejleszti az izometriás kontrollt, kizár minden lendületet, és megtanít ott tartani a hasizmodat, ahol dolgoznia kell. Folyamatos feszülés alatt. Feküdj hanyat egy fal mellé, és tedd fel a lábad úgy, hogy a combod és a sípcsontod derékszöget zárjon be. A derekat szorítsd le, a karot tedd magad mellé, és innen indítsd el a mozdulatot. Csak a lapockád emelkedik el a talajtól, semmi lendület, kizárólag az egyenes hasizomból dolgoz. Ez a gyakorlat kiszűri a hibákat, és tisztán a felső hasat aktiválja, felesleges terhelés nélkül. Feküdj hanyat, nyújtsd ki a lábad, karod legyen a tested mellett. Billensd hátra a medencéd, és tartsd lent a derekad a talajon. Emeld fel a lábad irányítottan, zárd őket 90 fokig, majd lassan engedd a talaj irányába. A kontroll itt minden. Ha jól csinálod, végigérezni fogod a mély hasizmaid feszülését, és a derekad sem fog elválni a talajtól. Sokan kiadják a hasedzést a rutinjukból, pedig ez nagy hiba. A törzs és a hasizom nem csak esztétika, hanem az egész mozgásod alapja. Ez tart meg a plankben, a húzó, nyomó, guggoló mozdulatokban, egy szóval mindenhol. Szóval ne vedd félváról. És mielőtt mondanátok, igen, tudom, a kockahas a konyhában készül, ezt már minden második kommentelő beírja. De ha a technikáról beszélünk, akkor hasazni ugyanúgy kell. Nem csak az számít, hogy látszik-e, hanem hogy működik-e. Ha szeretnéd jól felépíteni, van külön hasprogram is a Final Form applikációban, és most te is ki tudod próbálni mindezt ingyen. A leírásban megtalálod az ehhez vezető utat.